Egy év kihagyás után új helyszínen, a Városháza dísztermében rendezték meg a nyíregyházi sportgálát. Ezúttal nem állítottak fel rangsort a sportolók, illetve csapatok között, hanem kategóriánként díjazták az elmúlt évben legjobban teljesítőket. Az élsport, a parasport, a csapasport, az utánpótlás és a szeniorsport kategóriában közel 30-an értek el hazai vagy nemzetközi szinten kiemelkedő eredményt. Több szempontból fontos ez, ugye mindig elmondjuk, hogy a város hírnevét, Nyíregyháza jó hírnevét erősítik, viszik tovább a nagy eredményeket evő sportolók, de fontos a közösségépítő, közösségerősítő szerepe is, mert ugye sokan vagyunk egy-egy meccsen szurkolók, a sport az mindig összehozza az embereket, és fontos a példamutatás is. Különösen abban a városban, a mi városunkban, ahol a szabadidősport is ilyen élénk. Kovács Rihárd az elmúlt évben kijutott a világbajnokságra, megszerezte a magyar bajnoki címet, viszont önhibáján kívül lemaradt az olimpiáról. Ennek ellenére pozitívan tekint vissza 2021-re. Én úgy gondolom, hogy nagyon tanulságos volt a 2021. Rengeteg versenyen voltam, rengeteg versenyen vettem részt. Voltak jobb pillanatok, voltak rosszabb pillanatok is, de én a 2021-re nagyon jól tekintek, hiszen a bocskai emlékversenyt, az országos bajnokságot, világbajnokságon is tudtam meccset nyerni. Én úgy összességében sikeresnek tartom ezt a 2021-es évemet. A Hübner Nyíregyháza Blue Sharks tavaly 5 év szünet után visszajutott az A csoportba, és bejutott a Magyar Kupa 8-as döntőjébe, amit a jövő hónapban rendeznek Debrecenben. Mivel én nyáron érkeztem ezért az előző stábot, illetve a dicséret a tavalyi bajnoki címért és a Hepkupa győzelemért, úgy gondolom, hogy idei évben viszont újoncként nagyon szépen szereplünk, és december 21-én eldőlt, hogy a Magyar Kupa 8-as döntőbe képviselni fogjuk először a sporttörténetben a nyíregyházi színeket. Úgy gondolom, hogy sikeres évet zártunk, bízunk benne, hogy ezt még tudjuk majd még fényesebbre is csiszolni. A gálán a sportolókon kívül köszöntöttek 6 nyugdíjba vonuló testnevelőt, valamint elismerték a 70 éves Balázs István röplabdáért végzett több évtizedes munkáját. Emellett sportrendezvények szervezéséért és szabadidős eseményeken való aktív részvételét részesült díjazásban több egyesület és oktatási intézmény.